Tudtátok, hogy a medve az egyik legveszélyesebb állat? Akkor nem értem, hogy miért akarjátok, hogy keressek medvét? Jaj, de hogy háza feladatom, akkor gyertek és keressünk medvét! Gondolkozok itt a faluba egy nagyon jó helyen, mert elég közel van hozzánk az erdő, de akár három részből is meg lehet azt közelíteni. Végül azt az utat választottam, amit a múlt videóban is, mert tudtam, hogy ott nagyon gyakran jár a medve, és ugye a múlt videóban is sikerült találkozni egyel, szóval igen. Illetve dobj egy lájkot és egy feliratkozást, hogyha a jövőben szeretnél még ilyen videókat. Na, ha visszaemlékeztek, akkor a múltkori videóban itt voltunk, és onnan hallottuk a medvét. Hogy az a durva, hogy itt, amúgy itt autók járnak itt a hátunk mögött, itt annyira el van terjedve a medve divat, hogy ezen az utakon mész, ugye fogsán fele, és hát olyan is van, hogy sokszor az útra is kijön a medve. Az emberek etetik, de az a szomorú, mondja, hogy nézzétek meg, hogy mennyi szemét van. Tehát lássatok, ott van egy ilyen borszékűvág, akkor ott ilyen zsebkendők elnyigalva. De amúgy ez már így az erdőnek a szíve csak bele van építve. Még egy út is, mert figyeljétek meg. Így lássátok már, hogy nagyon szép amúgy a kilátás, itt meg minden. Igen, sajnos ide az emberek állnak meg és vetnek el mindent, és azért szokott ide medve jönni, mert ugye észik a szemetet, meg ilyesmi. Hát itt nincsen medve, srácok. Esetleg próbálunk meg még egy másik felét az erdőnek. Na még lenne, van egy parkoló, és megállunk ott is egy kicsi időre. Hogyha lesz medve. De amúgy tényleg, hogy ide a turisták vonzák be a medvéket, tehát egy random helyre így megáll a medve, így az útnak a közepére, és elkezdik őt etetni, tehát ilyeneket csinálnak. Medve! Hey! Várjunk itt egy kicsit, na már én nem adom ilyen könnyen fel. Tudjátok, hogy én ilyen könnyen nem adom fel. És hát vártam, de medve sehol se volt. De amúgy biztos vagyok benne, hogyha ezt az utat követnénk, gyertek gyorsan megmutatom. Ha ezt az utat követnénk, itt felfele, akkor biztos, hogy találkoznánk medvével. 100%-os. Ne aggódjatok, majd tudok egy helyet és most megnézzük ott is. Szóval megpróbáltam a második lehetőséget az erdő fele, és hát nézzétek, hogy mi történt. Srácok, lányok és nem binárisok, bejöttünk egészen idáig, elég messze, most már az úti. Hát nem mondom, hogy kezd eldurulni, de már nem ennek az autónak lesz való. És ott egy tehénen kívül itt semmilyen félefajta állat nincsen, úgyhogy most a medvék szerintem most nagyon pihenő üzemmódba tették magukat. De hogyha később a videóban netán olyan helyre fogunk menni, ahol esetleg tudunk medvét látni, akkor mindenképpen levideózom nektek. Úgyhogy ez a challenge még nincsen elkönyvelve teljesen failnak, úgyhogy folytassuk tovább a videót. Vegyél rosen csokit, de karamellást. Illetve itt még van egy másik, hogy vegyél egy almapürét. Azt hittem, hogy az almapüré az azt jelenti, hogy megveszed az almát, összetöröd szépen, és akkor valahogy pürét csinálsz belőle. De utána magyarázzál a barátnám, hogy az almapüré ez egy ilyen valamilyen alma léjszerűség, és ilyen kemény teteje van, és olyasmi üvegben van, mint a Capri Sun. Na mindegy, ezt a két terméket most megyek és meg fogom venni. Gyertek, induljunk el, rosen csokit venni, és almapürét. Na megvan a két szigorúan karamelles rosen csokoládé. Az a legnagyobb baj, hogy ilyen almapürét nem kaptunk pontosan, de helyette kaptunk ilyent. Tehát ilyen szobi almalé. Szerintem a kedves kommentelő az ilyenre gondolt, de sajnos ilyen nem volt. De most, hogy ez megvan, akkor gyertek is a következő challenge-re. Menj be egy elhagyatott házból. Na jó, hát ti kértétek, én most megcsinálom, na gyertek. Rengeteg utazás van ebben a videóban, szóval tényleg remélem, hogy élvezitek. Én például nagyon élvezek videóba utazni, mert akkor úgy érzem magam, hogy valamit csinálok is, és nem csak a házban ülök. Na srácok, mint láthatjátok, ott van az én új házam, ezt vettem most, gyertek mutassam meg, adjak egy jó house tour. Tessék, elhagyatott ház. Vannak ilyen lyukak is a szomszédos szobában, meg ilyen. Nem ugye, itt van ez az elhagyatott ház. Jó sok szeméttel, mint ahogy gondolnátok. 2008-ban valaki felgrafitizett valamit. Ja. Van egy szép folyósója neki. Ott van egy szék is, meg minden. Ez durva. Nagyon-nagyon durva. Ezt vettem a YouTube fizetésemből amúgy, srácok. Amúgy el sem tudom képzelni, hogy egy ilyen helyen, pont egy ilyen helyen miért van egy ilyen elhagyatott lakás, ház, nem tudom. Azért a történetére kíváncsi lennék. Na mindegy, menjünk is a következő challenge-re. 69 alulvonal Garfield, alulvonal 666. Azt mondja, hogy látogassál Csernátomba az Ika várához. Na jó, menjünk. Aki nem tudja, hogy miért érdekes az Ika vára, annak elmondom, hogy azért, mert a legendák szerint óriások építették, vagy vannak, akik úgy gondolják, hogy óriás kígyó lakta. Mit nem mondjak, biztos, hogy igaz volt. Megjöttünk! Na hát itt szerintem, hogyha szerencsések leszünk, vagy bal szerencsések leszünk, akkor még medvével is fogunk akár találkozni. És srácok, nem tudom, lássátok-e, de a faktor nem látszik, de itt van az Ikavára. Azért az elég ijesztő. Alig lehet látni, mi a f*** van ott. Nagyon ijesztő. Ott van az Ikavára, srácok. Menjünk a következő challenge-hez. A következő challenge az, hogy adakozz hajléktalan embereknek egy pizzát. Hát na lássuk, hogy fogok-e találni egyszer hajléktalan embert, csak menjünk vissza a kézdivásárhelyre. 2000 years later. Halló, jó napot kívánok, egy kicsikkel Kalifornia pizzát szeretnék rendelni.
És ennyi, utána menni. Milyen szósszal? Egy édes szósszal. Látod, érkeznék 20 perc. Rendben, köszönöm. Na srácok, a pizza az megvan rendelve. No, most már csak a nehezebb feladatunk az lesz, hogy találjunk hajléktalant. Hát itt nagyon nincs is hajléktalan, de megpróbálunk olyan helyekre menni, ahol szerintem hajléktalanok lehetnek, esetleg ilyen Lidl vagy valami. És hogyha lesznek, akkor nyernek egy ingyen pizza. Most pedig várjunk, amíg kész lesz a pizza. Oh. Megvan a pizza. Tagoljátok, hogy milyen jó. Na srácok, én idejöttem, és sajnos itt a Lidl parkolójában nincsen senki sem, úgyhogy most megpróbálkozunk egy másik üzletnél. Hát gyerekek, ez elég furcsa, már általában mindig itt szoktak lenni, akikre én gondolok, de most nincsenek itt, úgyhogy hát sajnos nem kapnak ingyen pizzát, de még megnézem egy másik üzletnél is őket, pont itt van a Lidl-lel szemben, úgy hívják, hogy a Kaufland, de szerintem Magyarországon olyan nincs. Tényleg mi lesz, ha nem fogunk kapni, akinek odaadjuk a pizzát? Akkor abban csak egy dolgot fog jelenteni, mert nem vettem, az biztos. Hát sajnos itt sem voltak, most akkor meg fogjuk nézni egy benzinkutnál, ahol még szoktak lenni, és majd meglássuk, hogy ott lesznek-e. Hát srácok, sajnos itt sem voltak, úgyhogy hát nem tudom még hova tudnék őszintén menni. Ugye az a challenge, hogy hajléktalanok, de azt sem tudom, hogy hajléktalanok-e, csak mindig itt vannak és kéregetnek. És egy random embernek hiába adom oda, mert nem tudom, egy kicsit sértő lenne nekük, nem gondoljátok? Esküszöm, hogy még a Penny-nél is megnéztem, de pont akkor nincsenek itt, amikor valamit adnék nekük. Sajnálom. Na hát ez a challenge sajnos akkor egy fail volt. Én tényleg megpróbáltam mindent, de sajnos a megszokott helyen nem voltak ott, úgyhogy én ennél egyebet nincs, amit csinálok, srácok, úgyhogy... Nem fogjuk eldobni a pizzát, srácok. Menjünk is a következő challenge-re. KD23 azt mondja, hogy fürödj meg egy folyóba. Na én nem fogok teljesen megfürdeni, már azért itt elég furi lenne. Megmosakodok. Jó. Jó. Na jó, menjünk. Amúgy ebben a patokban szoktak ilyen döglött állatokat engedni, és ilyeneket is, ilyen finom dolgokat még. Hát, hogy nem volt a legjobb ötlet. Az arcomra tenni, és a nyakomra tenni. Hú, na jó, gyertek a következő challenge-re. Ezt nem kellett volna megcsinálni. Mivel megmosakodtam az előbb a patakba, ezért úgy gondoltam, hogy a videónak a végre illene egy tusolás is, és hál' Istennek, hogy Szilika alulvonal 73 leírta, hogy hidegvizes tusolást adj B-mester. Úgyhogy most ezt fogom csinálni, hidegvízzel letusolom! Tusolásra készen. Nem akarom, na nem akarom. Biztos, hogy azon csodálkozó, hogy miért kiabáltam azt, hogy Piri is hazaérkezett a Nagyudvarhelyről. Hát azért, mert megláttam a For You-ba a TikTokon ezt a videót. De Piri is hazaérkezett a Nagyudvarhelyből. És egyszerűen annyira hideg volt a víz, hogy ez jutott előre eszembe, és valami reszt kiabáltam már, ez esett jól, nem tudom. Ha nem volt jó. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel és lájkoljátok be ezt a videót. Jaj, de ideg volt! Találkozunk a következő videóban, sziasztok!